Éhes vagy? Mindjárt teszünk. Azt én megértem, hogy ideges vagy. Tudom, értem. De terhes vagy. Nem sokára gyerekünk lesz. Antonio, beszélnünk kell. Igen, persze. Azért vagyunk itt, nem? Hogy beszéljünk. Ülj le, én hozom a pizzát, jó? Remélem most már jó. A gyerek... Mi van vele? Valami baja van? Sarah mondott valamit? Nem. Nem. Lehet, hogy nem a tiéd. Akkor ki? Paolo. Azt hittem, viszonyod van Stellával. Ott találtam nálad akkor este. Képtelen voltam hazajönni. Nem akartam válaszolni az anyám kérdéseire. Képtelen voltam rá. Csak ezért mentem el hozzá. Paolo. Igen. Mert mindig olyan figyelmes volt hozzám. Mindig segített. És szükségem volt valakire, aki meghallgat. Tudom, hogy nehéz. De kérlek, próbálj! Légy szíves, mondd végig. Mindent tudni akarok. Nem sokat tudok mondani. Az az igazság, hogy nem is emlékszem, hogy... Nem emlékszem rá. Paolo kedves volt velem. Teljesen normális volt. Nem tűnt fel semmi. Esküszöm neked. Nem tudom, hogy történhetett. De azt tudom, hogy soha nem tettem volna veled ilyet. Téged szerettelek. Téged szeretlek, Antonio. Szeretsz? Te szeretsz? Hogy van merszed? Hogy van merszed szerelemről beszélni?
Hogy van merszed hozzá? Hibáztam. Hibát követtem el, de kérlek. Mindig kétségbe vontad az érzelmeimet. A legőszintébb érzelmeimet. Naponta dörgölted az orrom alá. A nap minden órájában. Mintha tolvaj lennék. Kérlek. Ne érj hozzá! Nem tudok megbocsátani. Tudod miért? Már semmilyen érzés nincs a szívemben. Mindent elvettél tőlem. Minden szerelmem neked adtam. És te kidobtad. Nem. Nem merészelj hozzám érni, nem merészelj! Paolo megért. Paolo meghallgat. Nem fogtad föl, hogy csak kihasznál? Hogy fájdalmat okozzon? Hogy engem bántson? Hát sikerült. Talán még élvezted is. Antonio. Ne sírj! Hagyd abba! Giulia, hagyd abba! Giulia, hagyd abba! Hagyd abba! Elmegyek. Várj. Hadd kössem be. Mostantól kezdve nem szeretlek. Antonio. És nem dacból. A szerelem szikráját is. Nem érdekel, hogy mit csinálsz Paolóval. Nekünk semmi közünk egymáshoz többé. Antonio. Nem fejeztem be. Az lenne a legjobb, ha nem látnánk egymást többé. De gondolom ez lehetetlen. Ha meg lesz a gyerek, apasági tesztet kérek. Ha az enyém, teljesítem apai kötelességemet. Nincs mitől tartanod, de ne várj tőlem semmit. Mindig korrekt leszek. És udvarias. Isten veled.